Sain Bina, zdrásztvujtje, vagy egy kicsit közvetlenebbül, mende, magyarul úgy mondanánk, szerbusztok. Orosz István vagyok, Minya zavut István orosz, ja vengerski hudósnyiki grafik i designer plakátov. Örülök, hogy Oroszországot bejáró kiállításom végre eljutott hozzátok. Az örömbe persze némi szomorúság is vegyül, hogy személyesen nem lehetek ott. Higgyétek el, nagyon szívesen mentem volna, de tudjátok, a pandémia miatt most nehezebb utazgatni. De szerencsére legalább a képek ott vannak, illetve itt vannak nálatok. Oroszországban utazgató kiállításomnak ez a legkeletibb állomása, ez a Burjátföldi tárlat. Zömmel plakátok és részkarcok szerepelnek a kiállításon, köztük van néhány anamorfózis is, tudjátok, olyan kép, amit csak úgy lehet megérteni, ha egy tükörhenger segítségét veszitek igénybe. A tükör az, ami fölfedi a képek titkát. Hogy számomra Burjátföld titka mikor tárul majd föl teljesen, egyelőre nem tudom, de az Ulán-Udei kiállításom arra ösztönöz, hogy minél többet megtudjak rólatok, az életetekről, a történelmetekről, a művészeitekről, az ottani költőkről, és ha ti is egy kicsit tájékozódni kezdetek felőlünk, magyarok felől, akkor már is célt ért ez a kiállítás. Szóval kérlek benneteket, gyertek el, nézzétek meg a munkáimat. Приходите ко мне на выставку в Улан-Удэ. До свидания, magyarul úgy mondják a viszontlátásra, de megtanultam burjátul is, mondom is, Bajárte.